Ha egy sportautóra lehet azt mondani, hogy arisztokratikus, akkor az Aston Martin tipikusan ez az eset. Nem lehet kikerülni a patinás jelző használatát sem, hiszen közel 80 éve működő márkáról van szó. A múlt szinte ködbevész. 1914-ben készült az első prototípus, és mert közbejött egy világháború, 1922-t írtak, amikor Nagy-Britannia legnevezetesebb versenypályáján, Brooklands betonján 10 világrekordot állított fel egy Aston Martin. A márkanév eredetének magyarázata, hogy az egyik alapító, Lionel Martin, élete egyik legfontosabb versenyét Astonban nyerte. A márka sportos arculata a 30-as években alakult ki, de a nagy áttörés a második világháború után következett be, amikor a céget megvette egy bizonyos David Brown. Ő elsősorban az igazán jó motort hiányolta az Aston Martinokból, és a problémát eredeti módon orvosolta. Megvásárolta a Lagonda márkát gyárastul, minthogy volt egy kitűnő, kétvezértengelyes, 2,6 literes motorjuk, amit Walter Bentley tervezett. Az Aston Martin ma a Ford tulajdonában van, de ez inkább csak pénzügyi szempontból jelentős változás, mert a gyárban minden a hagyományok szellemében történik. A kocsik karosszériáját kézimunkával egyedileg állítják elő, alapvetően olyan eszközökkel, amelyek már a század első felében is használatban voltak. Ennek megfelelően minden autó egyedi gyártmány, a néhány konfekció jellegű felszerelési tárgytól, tükröktől, kapcsolóktól, fogantyúktól eltekintve. Állandó a gyártási ütem, amely nem ismeri a raktározást. Egy nagy kupé, egy Vantage előállítása 16 hétig tart. Ebből az időből a motor összerakása 56 órát, azaz 7 teljes munkanapot emészt fel. És a végén a blokkra felkerül egy kis résztábla annak a munkásnak a nevével, aki a szerelést végezte. A festés ehhez képest gyorsan megy, mindössze 5 munkanapot vesz igénybe. A karosszéria belsőhöz 9 tábla bőrre van szükség. Ebből 8-at használnak fel a kárpitozás során, egyet pedig félretesznek egy későbbi esetleges javításhoz. Az Aston Martinok öröklistáján kiemelkedő helyet elfoglaló DB4-est 1958 és 1963 között gyártották. Könnyű fémből készült motorja soros, 6 hengeres, 3,6 literes, 2 vezértengelyes. Legnagyobb teljesítménye 240 lóerő, és a rendkívül precíz kerékvezetésű futóművek segítségével ezt a teljesítményt ki is lehetett használni. A legtöbb DB4-essel versenyeztek, ha nem is hivatásszerűen, hát a különféle klubeseményeken. DB4-est vezetett többek között Jim Clark, Jack Brabham és Jackie Stewart is egy ilyen kocsiban kezdte versenyzői karrierjét. A küllős kerekekkel szerelt autó karosszériája alumíniumból készült. A közvetlen áttételezésű kormány mozgatását még nem segítette szervó, így ezt a kocsit vezetni sport a javából. A DB4-eshez képest az 1990 óta gyártott Volante Cabrio bársonypuha luxus. A kézzel varrott Canelli bőrök, a politúrozott faberakások vagy a tetőkárpit moherbélése a kényelem csúcsát jelentik, kissé ellentétben mindazzal, amit az autó karakteres orra, 18-szoros, szuperszéles gumiai és dupla hátsó kipufogó végződése sejtett. Az 5,3 literes V8-as motor hengerenként 4 szelepes, 334 lóerős. Az elérhető legnagyobb sebesség 250 km/h, ami egy kabriótól már szép eredmény. Akinek ez esetleg nem lenne elég, az megvásárolhatja a Volante Coupé változatát, a Vantage-et, amelyben a V8-as motorra egy kompresszort tettek, és ezzel 550 lóerősre fújták fel. A világ egyik legerősebb közúti sportkocsijának számító Vantage 4,5 másodperc alatt gyorsul fel 100 km/h sebességre, a vége pedig 300 km/h körül van. Ennél az elméleti lehetőségnél nyilván fontosabb minden vevő és tulajdonos számára az Aston Martin érzés, ahogy a kocsi viselkedik az úton, ahogy vezethető. Aki a belső tér eleganciájából arra gondol, hogy egy agyon komfortosított luxusautóról van szó, téved. A Volante és a Vantage is megőrzött valamit a régi DB sorozat férfias nyakasságából, és határozott pedál, váltó és kormánykezelést kínál.
Ez a versenyautók világából átültetett keménység adja meg az Aston Martinok igazi varázsát, és megjelenik a legújabb modellen, az 1994 óta gyártott DB7-esen is. A hagyományos DB jelölés visszatérése jelképes volt, hiszen ez a modell nagyon emlékeztet a régi DB szériára, és nem csak vonalaiban, hanem méretében is, hiszen szinte azonos a hossza, mint a DB6-osé volt, csak szélesebb és alacsonyabb az 1965 és 1970 között gyártott nemes elődnél. A DB7-es is egy klasszikus angol sportkocsi orrmotorral, hátsó kerékhajtással. A széles és enyhén szögletes első levegőbeömlő nyílás a márka jellemző határozott átvétele, akár csak a nagyméretű 18-szoros kerekek használata. Futóműveinek kifejlesztése során különös figyelmet fordítottak a jó kezelhetőségre, és ezügyben igénybe vették az egykori világbajnok Jackie Stewart tanácsait is, aki egyébként tagja az Aston Martin Lagonda Társaság igazgató tanácsának. A soros 6 hengeres motor könnyű fémből készült, a Jaguartól származik, legalábbis a hengeröntvény, amit az Aston Martin gyárában finomítanak. A fúra csökkentésével a hengerűrtartalom 3200 köbcentiméter lesz, a legnagyobb teljesítmény pedig egy Eaton kompresszor közreműködésével 335 lóerő. A végsebesség 266 km/h, a DB7-es állóhelyzetből 5,7 másodperc alatt gyorsul fel 100 km/h-ra. Egyébként nem csak a DB7-es motorja áll szoros kapcsolatban a Jaguarral, hanem maga a gyár is, ahol készül. Blacksamben, Oxford közelében a Jaguar egy új csarnokot épített az XJ 220-asok előállítására. Ez az üzem a gyártás befejeződése után üresen maradt, ezért ide telepítették a legkisebb Aston Martin szalagjait. A DB7-es karosszériájának egy része, így a motorháztető és a sárvédő kompozit anyagból készülnek. A belső térben itt is sok a bőr, és van némi nemesfa burkolat is, hogy a márkajegyekben ne legyen hiány. A DB7-es hivatalosan 2+2-es, de felnőtt ember nem jut a hátsó ülésekre, gyerekek számára meg borzasztó csalódás lehet, hogy a mély ülésből semmit sem látnak, mert mindent akar az előttük magasodó két háttámla. Aston Martin márkanévvel az elmúlt közel 80 év alatt mintegy 12 000 autót készítettek. Közülük több mint 9000 ma is létezik rajongók, magángyűjtők, múzeumok tulajdonában. Időről időre előkerülnek elfelejtett modellek is pajták garázsok mélyéről, sokszor hiányosan. A gyárban azonban minden darab múltját ismerik, megvannak a régi szerszámok, és rendelkezésre állnak a szükséges alkatrészek.